Nincs viszont válasz. Nincs viszont válasz. Tehát szavazunk. Úgy látom, hogy Polgár Károlynak mindenről én jutok az eszébe. Úgy gondolom, hogy ez tényleg már egy kóros elmeállapotra utal. Azt gondolom, tehát ön az az ember a Németh Imre barátjával és a hasonszőrű társaikkal együtt, akiket, hogyha leszar egy valam, akkor utána gyorsan elszaladnak és megpróbálnak feljelenteni azért, hogy önöket ilyen sérelem érte ebben az általam vezetett városban, és hogy engedhető meg a véleménynyilvánításnak ilyen foka, amikor a békés szeri természetéről ismert galamb leszarja önt és a társait is. Kultúráltan